íme a föld. Sose lehet tudni, hogy hol van a fent és lent. Íme az ember. Nem lehet látni, de ott van a lényeg bent. Van-e titka? Van-e íze, van-e szíve, ami jó? Van-e magja? Van-e még egy? Van-e húsa, olvadozó? Az ember, mint a föld olyan, s gombócnak is lelke van. Szilvás gombóc, oh, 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 oh. A felszín édes hó, rajta aranyszínű morsa. Szilvás gombóc, oh, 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 oh. Megkóstolható? Benne van a kenyér, benne van a víz, benne van a tudás, benne van az íz, benne van az idő, Benne van a só, benne van a dál, az embernek lenni jó. Rajta hó, ami tűz forró. Rendesen olvadó? Ez egy jó ízű kis húlbeló.